Sziasztok! Szeretnék egy kicsit beszélni nektek erről a Caribou Adventure kajakról. Ugye a Caribou a lengyel márkánk, ami úgy szoktam hívni, hogy a mercink. Nagyon sok opcióban elérhető. 5 féle koncepció van. A különböző koncepciókban, ami eltérhet. Az egyik fontos dolog a kormány, vagy van, vagy nincs. Van olyan is, ami nincsen hátultároló rekesz, tehát az is egy opció különböző kombinációkban, hogy ez itt csak egy műanyag dísz, nem lehet ezzel a szép vízhatlan gumisapkával eltávolítani, és nem lehet bele pakolászni. Az ülésnél opció az, hogy nincs, az nem opció, az viszont opció, hogy fix vagy állítható. Ez egyébként, ez a kajak, amit látok, ez itt a fullos, úgyhogy ez a kiindulási pont. Tehát van olyan, amiben fix, nem állítható, ebben állítható. Ezen van ilyen szivacs is, ami még kényelmesebbé teszi, de egyébként tehát az opció, hogy nincs rajta szivacs, az is egy variálhatóság, viszont annyit az elárulok, hogy azok is nagyon kényelmesek, amelyiken nincs szivacs. Van lábtámasz, ebben ugye van lábtámasz, állíthatós, és ráadásul ugye a kormányt is tudod vele irányítani, de van olyan, amiben nem állíthatós a lábtámasz. Hátul mindenképp van fix lábtámasz, de az csak ez a műanyag cápa fogak, amiben be tudod rakni, nem feltétlenül tudod állítgatni úgy, mint ebben a csúcskategóriás típusban. Itt is ugye az ülésről már beszéltünk. Igen, és hogy a lábtámasz terén még fontos elmondani, hogy van olyan is, hogy elől nincsen még fix lábtámasz sem, tehát az is egy fajta variálhatóság.